Death Valley, but I'm a little bit worried. Let me tell you why. Have you seen that white RV just now? I think they were serial killers. I may have watched too many movies, and they are following us now. I'm pretty sure they are serial killers. We are out in the desert, nothing, and they are following us. Let me explain this to you now in Hungarian. Itt vagyunk a sivatag és a semmi közepén, Death Valley, halálvölgye, nem is tudom, hogy mondják, tartunk. Wait, something happened here. Yeah. Igen. Tehát itt látható a semmi. Do you see that plane? It's going down like this. És ott egy katonai repülőgép is. És az az igazság, hogy szerintem... It's before the mountain. Do you see that? I cannot see it anymore. It's there, before the mountain. Wow, they're really doing some crazy tests here. Sorozatgyilkosok követnek minket. Ezt akartam elmondani magyarul. Ebben a RV, az a lakókocsi. Lakókocsiba vannak. Szerintem idős házaspárnak álcázzák magukat, de igazából lakókocsijuk hátulja tömve van hullákkal. Hát én ettől tartok, hogy ez lesz. Nem tudom mi lesz. Hát, majd meglátjuk. Nagyon izgulok most megint. Jó, az előbb itt volt ki volt írva, hogy a következő 10 mérföldben kapcsolja ki légkondicionáló berendezését, a gépjármű túlmelegedését megelőzendő. Ez így volt kiírva, mert ez az a rész, ahol nagyon meleg szokott lenni. Most nincs nagyon meleg, mert most tél van, de azért izzadok. I don't know, they are still following us, the serial killers. Még mindig nyomunkban vannak a sorozatgyilkosok. Később majd jelentkezem, ha kitapasztaltam, hogy mifélék.